Hello mindenki! Most szeretném bemutatni nektek akkor egy MSI H97 Gaming 3 típusú alaplap unboxingját, hogy hogyan is működik, meg mi is van a dobozon belül. Oké, na jó, hát akkor nézzük. Hát igen, itt az alaplap. Szuper, gyönyörű. Na jó, vegyük ki. Jól van, akkor ezt fel is rakjuk, kezdeném akkor tartozékokkal. Még itt kapunk hozzá. Ó, egy szép kis lemez. Szép fekete lemez láttam még, de jó. Oké. Ilyen user guide, mit tudom, micsoda ilyen. Ó, ilyen serious product, király. Hát ilyen, nem is tudom mik ezek. Ilyen maticák. Label néven fut, de jó. Itt akkor van az a hivatalos user guide. Jó. Egész tülető. Na, itt van ez, ami nem tudom, hogy hívják, de egész jól néz ki. Igen. Ez a, nem is tudom minek van, az audiónak. Tartja 5 ampere, vagy 5 voltot. SATA kábelek. 2 darab. 6 GB/s. Itt a Q-Shield. A hátlaphoz király. Ez is jól néz ki, egész jó. És itt van ez a, nem tudom mi ez, de ez is itt van. Egész jó. Király. Ez a tartozékokról, és akkor jött az alaplap. Akkor... Szóval, hogy... Bocsi, de ezt már nem tudom felbontani. Na, jó. Azt a mindenit! Azt de szép. Gyönyörű. Hát itt van. Nagyon szép alaplap. Gyönyörű. És igen, a kis igényes kis sárkány dizájnnal. Audio boost. Van ezen minden figyfene. Mesi. Gaming Series. Mesi. Szuper. És itt is mutató az a kis sárkány. SATA csatlakozók. Jó. És a hátlap. Ó. Egész jó. Nem is mondjuk rossz. 4 Soundblaster AMD Crossfire. Hát igen. Alaplapnak egyik probléma az, hogy a SLI-t nem támogatja. Csak is a Crossfire-t. De annyiból legyen. Van ez így. A gaming port. Na jó. Digital output. 4 darab USB 3.0, 2 darab USB 2.0, 7.1 isteni HDMI DisplayPort, VGA, DVI, azt a mindenit. És
és jobbitlan. Nagyon szép. Gyönyörű alaplap. Igen, 10 GB PSS M2-es storage hely. 2 darab PCI Express slot. 16-szoros és 4-szoros. PCI slotok, egyszeres. És jobb a kettős, nagyon jó, nagyon jó. Na, nézzük, ez mit rejt. Azt a mindenit. Nagyon jó. Meg is az adakozás, király. Nagyon jó, nagyon szuper. Jó, király. Szép kis offset hűtők vannak. Igényes, dizájnos. Szuper, nagyon jól néz ki. Jó, hát akkor ebbe az unboxingba ennyi fért bele. Köszönöm szépen, megnéztétek. További szép napot!